Szevasz, üdvözlök mindenkit ezen a szép napon, reggelen, délutánon. Itt vagyok az autóba, a Davis-szel. Ja, ott a telefonod. És tartunk a szüleim felé, ugyanis felveszem apukámat, a Davis valószínűleg ott marad a szüleimnél. Megyünk, nem máshova megyünk, képzeld el, nem hiszed el. A rettentő régóta nézek hajókat, ugye ilyen vitorlás hajókat. És egyszerűen nem találtam olyat, amit szerettem volna egészen a múlt hétig. Ugyanis múlt héten megtaláltam, és nem máshova megyünk, mint megvásárolni. Megnéztem, nem olyan túl rossz állapotban van, ugye nem csak nagyon-nagyon jó állapotban, nincs olyan túl rosszban. Jó az ára, utánfutón van, úgyhogy haza fogjuk húzni, és rá fogjuk rakni a vízre, valószínű, hogy holnap vagy holnap után. Ugyanis egy pár dolgot meg kell rajta ugye nézni, meg szeretném kicsit tisztítani, még előtt ráteszem a vízre, meg hasonló dolgok, hogyha lesz időm. De megtaláltam, te? Én el sem hiszem, megtaláltam a hajót. Ez ilyen vitorlás, nem olyan túl-túl nagy, ilyen 17 fut, ami körülbelül olyan 5,5 méter. És van utánfutón, tehát bárhova tudom húzogatni, bár be fogom rakni, a vízre fogom tenni. Holnap, vagy holnap után valószínű. És na mindjárt, ma meglátjátok, én rettentő izgatott vagyok, épp hogy csak végeztem a munkával, hazaértem, megebédeltem, lezanyoztam, és indulunk. Egy órára van mi tőlünk, de majd meglátjátok, úgyhogy most itt megparkolok, és megyünk hajót vásárolni. És közben megérkeztünk. Legalábbis majdnem megérkeztünk. Hogyha jó helyre jöttünk be. Megérkeztünk ott, megint balra, és utána érkeztünk meg. Itt van! Megérkeztünk! Ez az a fehér-piros az utánfutón. Úgyhogy most megfordulunk, és kifizetjük, aztán hazavisszük. Felvettük, képzeld el, felvettük a hajót, már majdnem itt vagyunk, ugye most megállunk, aztán majd megpróbálom lefilmezni kívül, belül, amúgy itt van mögöttünk, amíg mindig megvan, ott való háttérbe, várja. Ott talán tükörbe lehet látni, ott jön mögöttünk. Elég jól bírta az utat, közben a nap már majdnem lement, kezd most már lemenni, tehát a vízre nem fogjuk tudni lerakni, mert késő van ahhoz. Kirakjuk ide a parkolóba, aztán majd holnap délután, munka után lerakjuk a vízre. Hogyha minden igaz. Reméljük, majd nem süllyed el. Na, megérkeztünk. Itt az autó, mögötte meg az új hajó, oda néz. Ilyen szép, pici, nagy, 17 fut, ahogy mondtam, kb. 5 és, mondjuk nincs is 5,5 méter utánfutós. Ma nem visszük le a vízre, mert ahogy látjátok, lement a nap. Végül is így néz ki, meg kell kicsit tisztogatni. A motor benne az autóba, ugyanis ilyen külső motor van hozzá. 4 személynek szerintem tökéletes. Ilyen kicsit felmászunk ott az árbot rával rakva. Aztán, mégis az aljában sok mindent nem lehet látni. Van rajta egy pár ilyen leverődés, ami ugye normális az alján. Tehát nem olyan túl vészes. Mindjárt be kicsit bemászunk, megmutatom a versenyt. Most fel tudok mászni, rá várja. Ezt kell egy kicsit kitakarítani. Megállt benne a víz, az esővíz. És meg a belsőjét kell ugye kitakarítani. Hasonló, mint a sárga hajói, annyi, hogy ez azért tisztább. Várjál, kicsit bemegyek. Ott az asztal le van esve. Vissza kell rakni ezen a felén. Itt van minden, a vitorlák. A minden itt egy hely. Próbálok bemászni. Úgyhogy, ha ide bejövök, ide leülök a székre. Vagy székre, a fejem az, látod? Majdnem, hogy eléri a tetejét, de nem éri, hogy kényelmesen be tudok ülni. Ez az asztal, ami itt van, az ide megy fel, csak fordítva. Ilyen szép narancssárga. Tehát oda tud ülni egy ember, ide egy ember, meg a túloldalra ott van egy ülés. Ezeket nem tudom, miért rakták bele, valószínűleg ki fogom venni. Azt mondta, ha befeksz, itt lehet ugye aludni ezen a részen, az asztal ugye ide-vissza leteszed. És ilyen ágyjá alakul át, evezővel van törve. Aztán az elejében is ugye lehet aludni. A... micsoda? Amin alszol, az a szivacs, az nincs meg, úgyhogy ott kell majd venni valami szépet. Aztán itt egy ilyen kis ablak, amit ki lehet ugye nyitani. Nem olyan túl nagy ez a hajó, de szerintem kezdésnek tökéletes lesz, ezen tudok próbálkozni, vitorlázni, meg körbe menni, meg megnézni, hogy a család hogy bírja. Ugye utoljára a feleségem annyira nem bírta a vizet, mert lengedezett minden felé.
de remélem, hogy a Davis meg a Lucas ugye szeretni fogja, meg hozzászokik a feleségem is, hogyha többször kimegyünk majd, aztán majd idővel veszünk egy nagyobbat, ugye, amiket nézegettem, be van fürdőszoba, WC, mindenféle fajta dolog, de azért gondoltam, hogy kezdésnek. Ugye múltkor mondtam, hogy találok egy olyat, ami jó árba van, nem olyan túl vészes, ugye, és ezen sok mindent nem kell csinálni, csak meg kell takarítani, akkor megvesztem. Aztán megpróbálkozunk fel, és ha mindenki szereti a családban, nem csak én, akkor majd egyszer a jövőben nézünk egy nagyobbat, vagy egy másikat. Na mindegy, ott van apukám is. Hello. Úgyhogy most nem más csinálok, mint ide lezárom a lakattal ezt a hajót. Ide áll a munkás autó eléje, hogy senki ne lopja el, amikor nem törik fel a lakatot, és elviszik az éjszaka. Aztán holnap meg megy a vízre, úgyhogy most megcserjük a két autót, és megyek haza. Hozzá érkeztem, hogy látjátok. Ma még sokat nem voltam itt, amikor mondom, reggel felkeltem, elmentem dolgozni, hazajöttem, lezonyoztam, elvételtem, és már mentem is a hajóért, de hazahoztam. A héten ugye nem volt minden másnap videó, azt hittem, hogy többször fogok videózni a héten, de ez nem sikerült, és nagyon sok mindent kellett minden délután csinálni, és nem volt időm videózni, de most, hogy megvan a hajó, merakjuk a vízre, és jövő héttől talán több időm lesz, és tudok érdekes videókat készíteni ugye a hajóról, meg hogy merre megyünk majd ugye a nyáron vele. Remélem, hogy semmi gond nem lesz vele, és holnap úszni fog a vizem. De majd meglátjuk, jelenleg ugye oda leraktam. Ide haza nem hoztam, mert nem tudom sehova beállítani, mert az túl nagy, hogy ide beférjen a parkolóba. Úgyhogy nem tudtam berakni, de holnap munka után az lesz az első. A második, harmadik, ugyanis először az, hogy jövök el, ideleg lesz vanyzok, az kettő, aztán a harmadik az, hogy levisszük a vizre, és megnézzük, hogy nem süllyed el. Nagyon remélem, hogy nem süllyed el. Úgy, hol van? Elmentem gyorsan, a McDonald'sba mentem, és Davis kért ilyen nuggetet, nem tudom, ki szeret ilyen nuggetet, meg ki nem. Ezt a csirkéset. Ilyen kis pici. Ugyanis rettentő beteg volt a Davis, mindig nagyon köhög, alig akart enni, és ma már elkezdett ugye enni, és azt mondta, hogy ilyet szeretne. Úgyhogy elmentem és hoztam neki. Aztán gondoltam, hozom magamnak egy ilyen hamburgert is, és $1, képzel el, le volt árazva, nem tudom, amúgy, hogy mennyibe kerül, de most $1, gondoltam, ez lesz a vacsorám, nem olyan túl sok, mert ettem hallevest, ilyen ebédet, anyukám készített hallevest, amit rettentően szeretek, és gondoltam, hogy csak ilyen gyors vacsorát eszek, ami ez a hamburger, mindenki tudja, hogy milyen egy hamburger, ugye. De ez a McDonald's hamburger, ez ilyen fonnyadt hamburger, látod, ilyen, hogy szét akar esni. Sok minden nincs benne. Hol az uvarka? Hát nem a legjobban néz ki, mondom. Lehet, hogy a trolldal. Ne, ebből kifelejtették a... Ne, ott van! Na mindegy, ez lesz a vacsorám. Úgyhogy ezt most meg fogom menni. És mit akartam? Inni valamit, ugyanis ahogy mondtam, sok mindent nem csináltam. Vizet elfelejtettem magammal vinni, vagy valami innivalót. Ugye még mentünk oda, meg vissza, apukám is elfelejtett hozni vizet. Vagy valami italt, de na várjál, megtaláltam. Itt van a vizem. Amúgy ez a mai videó olyan érdekesen nem hiszem, hogy sikerült, ugyanis az utaz unalmas volt. Mert csak vezetsz, és az autópályán semmi, nincs csak autó. Ami unalmas, mikor odaértünk, akkor gyorsan ugye mindent kitöltöttünk, minden papírt, hogy át tudjam majd iratni hajót. Aztán eljöttünk haza, és már este van. Mostanában olyan gyorsan elmennek a napok, kivéve amikor dolgozom munka közben, így kicsit lassan megy az idő. Ami gyorsan szeretnék válaszolni egy kérdésre vagy kettőre, ugyanis többen kérdeztétek, hogy miért töröltem le a videót. Ma hazajöttem, nem, ez úgy volt, hogy tegnap este feltöltöttem a videót, ugye éjszak, olyan 11 óra körül feltöltöttem, és ma délután, amikor hazajöttem munkából, megosztottam ugye a szombati videót, ezt a, mi volt a címe, várjál, ez a fejbeverés, átverés, vagy ilyen volt a címe, és rá körülbelül fél órára jöttem rá, hogy rossz videót osztottam meg, és csak azt az 1 perces részt osztottam meg az egészből, nem azt a 15 vagy nem tudom hány perces volt a videó, tehát rossz videót töltöttem fel, az este olyan fáradt voltam, hogy nem tudom, rossz videót töltöttem fel, és mikor megosztottam, ugye siettem, de utána nem is néztem, hogy mit osztok, mert csak osztottam a videót, és utána jöttem rá, tehát ezért töröltem le a videót, és feltöltöttem az eredeti, rendes, hosszú videót, és azt újra megosztottam. Tehát ezért törlődött le az a videó, nem törlődött le, csak én töröltem le. Na ugye, most nekiállunk és meg vacsorázunk. Mit? Mit mondasz? Nugget! Jön a nugget! Úgyhogy mára ennyit. Most vacsorázunk, aztán elmegyünk aludni, átesszük magunkat holnapra. Itt a nugget, csak adom. És holnap folytatjuk tovább, lefilmezem ezt a hajót, hogy hogy fog úszni a vízen. Remélem, hogy semmivel nem lesz. Még a kikötőt is, hogy hol van az új kikötőnk, ugyanis béreltem egy kikötőt. Érdekes lesz kikötni oda a hajót. Na ide, ha meglátjátok, úgyhogy mára ennyit.
Mindenkinek további szép napot, jó napot, jó reggelt, jó estét szeretnék kívánni, attól függ, hogy mikor nézzük, hogy szoktam mondani. Sziasztok!